Szevasztok srácok, Robi vagyok a Fly videótól, és igen, ahogy ezt itt jól láthatjátok a kezemben, tartok egy ilyen bestiát, amit a DJI ARS Budapesttől kaptam kölcsön, az ő jóvoltukból tapogathatom itt az elsők között Magyarországon gyakorlatilag ezt a gépet, és hát nem nagyon tudok rosszat mondani egyelőre róla, repíteni még nem volt alkalmam, de hamarosan ezt is megtesszük. Hát minden esetre srácok, ami nagyon jó hír, ugye egyrészt elképesztően jó kamerája van, 2 kamera kapott helyet ugye ebben a kis, illetve de hogy kicsi, ebben a nagy böszme kamerában, ugye van egy fix 2.8-as nagy látószögű kamera, és van egy pici zoom objektív ott a fönti részen. És hát egy elég masszív kis darab, tehát nem az a kis kajla kis gimbal, ami szokott lenni, hanem ez itt egy ilyen kis jó kis kocka, ami úgy szépen szerintem védi is rendesen ezt az elektronikát. Akkor, ami még nagyon fontos, ugye elképesztően nagy akkumulátort kapott, amit már hátulról csattintunk be, ugye nem a szokványos módon felülről, így annak a lehetősége is ugye megszűnik gyakorlatilag, hogy egy puposodott hibás aksi esetleg katapultáljon a levegőben, mert ez itt olyan szinten bekattan, beszorul hátul, hogy gyakorlatilag nehéz is berakni, valamilyen szinten kis erőhatás kell hozzá. Két oldalt itt ezt a kis 2 pöcköt megnyomjátok, és úgy lehet kiszedni. Egy 5000 mAh-s aksi van benne, ami ugye gyári adatok szerint 46 perc repülést engedélyez, vagy tesz lehetővé. Hát ez azért általában egy picit kevesebb szokott lenni, de már így is gyerek 3-4 óra a levegőben, vagy mondjuk 40 perc a levegőben elképesztő. Ugye tele szenzorral minden irányban, ugye itt a sarkokon 45 fokba állnak gyakorlatilag itt hátrafelé, és inkább ilyen halszem objektívek vannak, tehát nagyon nagy látószögük van ezeknek a szenzoroknak, elől szintén 45 fokban, és hát ugye amikor a gép ugye megy előre, ugye ezzel lefelé is lát valamilyen szinten, ezekkel a hátsó szenzorokkal pedig maga elé is tud nézelődni, úgyhogy gyakorlatilag egy nagyjából 360 fokos szenzorvédelemről beszélhetünk. Aztán kérdés persze, hogy majd milyen üzemmódokban élnek ezek a szenzorok, mert ugye az M2 Pro-nál volt egy olyan kisebb probléma, hogy ugye nem minden üzemmódban, nem folyamatosan éltek ezek a védelmi szenzorok, majd kíváncsi leszek, hogy ennél hogy van ez. Akkor ugye ez egy sima verzió, amit a kezemben tartok, nem a színe verzió, tehát ahhoz majd lesz egy olyan töltő lehetőség is, vagy letöltési lehetőség, bocsánat, amivel egy ilyen gigabites kábellel rá lehet csatlakozni, és nem kell kivenni belőle a memóriakártyát, hanem simán lehet töltögetni. Egyébként itt van egy csatlakozó hátul a gépen, amivel hálózatról a megfelelő USB-C-s töltővel tölthetjük. Nyilván egy elég bika áramforrás kell hozzá, de simán lehet tölteni a gépet arról. Amit még érdemes megemlíteni és vigyázni nagyon vele, az, hogy ugye vannak ezek a low noise propellerek, amik egyébként nagyon érdekes módon ilyen kis gumírozott véget kaptak, ami már csak azért is jó, mert valószínűleg nem annyira sérülékeny, jobban bírja a strapát, és hát elképzelhető, hogy mondjuk a hang, a halk mi voltához, ennek is köze van a gépnek. Minden esetre ezeket a propellereket akárhogy fel lehet helyezni a gépre, tehát simán össze tudjuk cserélni, és a nem megfelelő helyre fölrakni a propellereket, úgyhogy erre nagyon vigyázzatok. Mindenképpen figyeljetek a kis jelzésekre, színjelzésekre a propellernél, hogy a szürke, kis körös propeller az a szürke festékes motorra kerüljön föl, mert ebből azonnal probléma lesz, ugye, hogyha nem így tesszük. Egyébként egy ilyen nagyon masszív, nagyon egyben van az egész, és komolyan mondom szép, tehát nem szoktam gyakran ilyet drónra mondani, de ez egy szépen sikerült drón. Úgy néz ki, hogy nagyon átgondolt, nagyon masszív, ugye följebb van az egész teste, mert a dőlésszögét megváltoztatták ezeknek a karoknak, ami elől van. Megemeli az egészet, tehát gyakorlatilag aki eddig ilyen lábmagasítót használt, meg aggódott, hogy lekoccan a kamera, annak már annyira nem kell aggódnia. Srácok, nagyon pozitívak az első benyomásaim, nagyon optimista vagyok, és hát aztán előbb-utóbb meg is reptetjük ezt a bestiát. Majd akkor is gyertek velem. Sziasztok, Robi voltam a Fly videótól. Ciao.